Hello mindenkinek, akkor kezdjünk is bele a mai városépítésbe. Igazából ez az a szint, most ugye a 6. szinten vagyunk, ahol még igen nehéz eldönteni, hogy merre fele terjeszkedjünk, de jelen esetben azért eléggé jól vezet bennünket a játék, mert hogy már egy elég jó úthálózatot alakítottunk ki, amiket igazából csak át kell nevezgetni, illetve folytatni kell ezt a logikát, ezt az elnevezési logikát, amit eddig csináltunk, és akkor tulajdonképpen föl tudjuk húzni ezt a várost már egy közepes nagyvárosi szinté. Az első dolog, amit az egyik kedves nézőnk mondott, hogy nézzünk rá, hogy vajon nincsen-e túlságosan nagy zajszennyezés a tűzoltóság közelében. Most van egy alacsony szintű zajszennyezés, úgyhogy ezt nem biztos, hogy arrébb pakolnám. Amúgy is itt sikerült szétbarmolni a zónát, úgyhogy itt tudunk egy picivel nagyobb távolságot tartani, és akkor szerintem már nem lesz akkora nagy probléma ebből a zajszennyezésből. Eddig se nagyon volt, mert az alacsony zajszennyezés az leginkább azt jelenti, hogy nagyon kismértékig zavarja ezeket a házakat. Talán, hogyha még mondjuk ilyen előkelőbb, fancybb házakról lenne szó, akkor még azt mondanám, hogy ez problémás, de annak érdekében, hogy teljesen biztosak legyünk abban, hogy nincsen probléma ebből az zajszennyezésből, akkor ide a közvetlen közelében most mindenképpen irodákat fogok telepíteni, és akkor így már nem érheti szó a ház elejét. Ezen a szinten még azért rengeteg sok problémája van a városnak, illetve rengeteg sok olyan probléma van, amivel meg kell küzdenünk, ilyen például a nem megbízható postaszolgáltatás. Ez valami miatt annyira felül reprezentált a játékban, hogy én nem is értem, hogy 2025-ben ezt miért kell ennyire fontos dolognak tartani, de hát akkor ám legyen, építsünk postát, méghozzá a posta az itt található a kommunikációfül alatt. Többféle postát lehet építeni, egyik drágább, mint a másik egyébként. Talán azt mondom, hogy a kicsi posta az túlságosan gyorsan kapacitásának határán lenne, úgyhogy ezek közül szoktam választani, ezek közül a 125 000-es posták közül általában, és ehhez a New York-i sztályhoz leginkább szerintem a holland stílusú épület illik. Ez a holland stílusú posta kétszeres kapacitással rendelkezik, mint a kis posta, és itt igazából a distriktet sem kell megcsinálni, mert hogy mind a kettő kerületet ki fogja szolgálni, viszont ettől függetlenül akkor most meghúznánk a kerületeket. Tehát mondjuk önkényesen ide teszem be a határt, egyelőre ennyit tudok húzni, hiszen a többi területet még nem fogom kisajátítani, ezt majd később, de ez lesz a downtown. Ez az, amit majd, amint elérhetőek lesznek azok az épületek, föl fogjuk fejleszteni egy pezsgő-nyüzsgő belvárossá, ez pedig itt lesz akkor az uptown. Ez egészen igazából idáig tarthat, mondjuk idáig tart az uptown. Azt meg majd még úgyis eldöntjük, hogy ott mi lesz. Ez egy jó nagy terület, New Liberty-nek az uptown része, és akkor még beigazgatjuk ezeket a kerületeket, és így a kerületi elnevezés le is van tudva, valamint csináljuk tovább a utca elnevezéseket is. Ide egészen biztos, hogy nem fog ártani még egy utca. Nem az én napom. Jó van, újjáépül. Most már nem érdekel. Ráadásul ez nem is teljesen 90 fok. Így lesz.
nagyjából jó, ez már a 9. street lesz. És ez egy jó kérdés, hogy ez itt micsoda, mert ugye itt van egy 4th Avenue, itt van egy 5th Avenue, és viszont így ezt hogyan fogom tudni elnevezni? Hát igazából, mivel ugye ez tovább megy, és amúgy is így értelmezi a játék, ezért akkor ez maradhat a West 10. Street. És hogyha itt tovább behúzom, mert ugye itt már nem fogok tudni saktáblaszerűen építkezni, akkor ez pedig majd a 11. Street lesz. Természetesen most ő ezt egybe értelmezte, tehát rögtön átírta ezeket. De legalább nem teljesen változtatta meg, az is csak valami. Pörgessük és legyünk túl minél előbb ezen a telen. Rakjunk le még pár postaládát, ahol pirosban találhatóak az épületek, ezeknek örülni fognak, illetve különösen itt az Uptown részen is rakjuk le ezeket. Már is eltűnt az az 5-ös mínusz, ahogyan a postát megépítettük. Amit most nekünk el kéne érni, hogy egyrésztről föl tudjunk fejlődni a következő szintre, másrésztről pedig, hogy megoldott legyen a bevételnek a kérdése, ideális lenne legalább egy 10 000-es bevételt elérni, pontosabban 10 000-es profitot elérni, ettől már nem vagyunk olyan messze, a különböző irodák azok powerhouse-ként működnek, és mivel 6. szinten vagyunk, még az igazán nagy épületek nem elérhetőek, de a többi az már igen. Próbáljunk meg egy olyat, ami rendesen ki tudja tölteni itt a teret, és természetesen itt is végezzük el a szükséges díszítéseket, ahol csak erre lehetőség van. Váltsunk közben egy zenét, és nézzük meg, hogy milyen ez a Sit and Still zene összeállítás. Egy idő, amíg az ember rendesen beforgatja a helyére, most már jó lesz, még egy ilyen picurka szökőkút is elfért. Hogyha ilyen büfé helyet teszek le, akkor mindenképpen szoktam asztalokat is oda tenni, nem mint hogyha használnák, de hát jól néz ki. Nézzük, mit szeretnének ők. Van egy rágyalogási távolság az általános iskolára, és a probléma az az, hogy egyáltalán nincs is általános iskolánk, úgyhogy azt most mindenképpen pótolni kéne. Ez 150 000-es kiadással fog járni, de ezt muszáj megtennünk, mert csak így fogunk tudni tovább fejlődni. Lerakjuk ezt a helyes kis barna épületet, és ezzel pedig sikerült kioldani ezt a kupakos irodát, ami arra szolgál, hogy népszerűsítse a helyi sörmárkákat. Menjünk vissza közben az újonnan megépült általános iskolához, megnézzük, hogy mennyi az igény az irodákra, nem olyan túlságosan nagy, tehát várnék még a Signature Buildingnek a megépítésével, inkább azt nézném meg, hogy most a kammersálokra viszont jócskán mutatkozik igény, úgyhogy azt meg lehet építeni. Például mondjuk a Supply Chainsnek van ez a jó kis sportbárja, ezt is olyan helyre lenne jó lerakni, ahol kicsikét zöldebb a terület, vagy ennek hiányában meg kell teremteni utána majd fokozatosan a keresletet. Kicsit rombolok, azért fogok rombolni, mert ide nagyon jó kis sorházakat szeretnék betervezni. A Signature Buildingek esetében nem olyan szigorú a játék, mint az alapzónázott épületek esetében. Az alapzónázott épületnél, hogyha belehúzod az utat, akkor az automatikusan gajra megy. A Signature Buildingeknél meg valahogyan úgy összerendeződik a zóna, hogy az ne rombolódjon le. Lehet, hogy jó lenne ezt egyébként rendszeresíteni a nem signature buildingeknél is, tehát a zónázott épületeknél. Nézzünk ide pár sorházat,
illetve rögtön megnézem, hogy a sportbárnak van is bevétele. Az előző alkalommal már mondtam nektek azt, hogy csak akkor érdemes megépíteni a signature buildinget, hogyha biztosak, vagy nagyjából biztosak vagytok abban, hogy abból bevétel is lesz. És a leisure venues-nek az épületei azok többségében 5. szintű signature buildingek, tehát ez azt jelenti, hogy ide inkább a gazdagabb, módosabb emberek fognak majd járni, hiszen láthatjuk, hogy a jólétet is növelni fogja 500 méteren belül 3 egységgel. És azt is írja, hogy mindenfajta piát tudsz inni, de energiaitalt azt nem. Úgy tűnik, hogy akkor itt is van egy lázadás az energiaitalokkal szemben, pedig szerintem annyira nem károsak, már olyan értelemben, hogyha az ember észszerűen issza őket, tehát mondjuk hetente 2, vagy 3, vagy akár még napi szinten 1, de nem az a nagy böhöm energiaital, hanem a kisebb, akkor nem károsabb, mint mondjuk a kávé vagy a kóla. Itt azzal van a probléma, ugye, hogy különösen ezek a fiatal gyerekek hozzák ezeket nagy böhöm fél literes energiaitalokat, és akkor ebből 1 vagy 2 naponta. Hát az úgy már problémás. Nekem is volt egy olyan korszakom, amikor napi 3 energiaitalt megittam, és bizony a magas vérnyomás az jelentkezett. Ha pedig egyszer kiírják a vérnyomás csökkentőt, akkor attól nagyon nehezen, kvázi sehogyan sem tudsz megszabadulni. Úgyhogy csak ennyit az energiaitalokról. Építkezzünk tovább. Nagyon szeretem az ilyen pici tereket, mert ez nem egy nagy dolog kitölteni, viszont tök jól tud kinézni. Ami nem annyira tetszik, hogy egyszer beigazítom, az jó, hogy megfelelően be lehet igazítani, de utána már, hogyha 90 fokkal el akarom forgatni, akkor nem fog úgy beigazodni, ahogyan én azt szeretném. Úgyhogy van még ezen mit javítani. Ide le tudunk tenni egy ilyen kis szökőkutat, és ide pedig már a új óvárosi épületeket építettem be. Ezek igazán majd úgy lesznek látványosak, szerintem, amikor kitavaszodik. Nézzük, mi az, amivel elégedetlenek. Az internet szolgáltatásra, hát természetesen. Több különböző választási lehetőségünk van. Ugyanannyiba kerül a japán internet szolgáltató is, ám de az nagyobb kapacitással rendelkezik, viszont nagyobb a mérete is. A nagyobb kapacitással rendelkezik, ezt valahova ide a downtown és az uptown közé kéne letenni, még pontosabban talán ide. Mert akkor pontosan és jól le tudjuk fedni az egész város internettel. És most már el is értük a 10 000-es profitot, szóval ide építettem be ezeket az óvárosi épületeket. Szerintem ezek nagyon jól földobják a játékot, érdemes őket változatosan is használni, akár keverve más épületekkel, vagy akár önállóan is megállják a helyüket, sőt, hogyha a vidámparki negyedet tervezel, olyan negyedet, amit én mutattam már a korábbiakban, egy sziget formájában a Shorehaven városomban, akkor kifejezetten jól tudnak működni a Bridges and Ports-os parkok és ezek az óvárosi épületek együtt. Majd ezzel kapcsolatosan is tervezek shorts videót, csak most a stream az nagyon elvitte a fókusz, de hát ez nem baj, hiszen változatos kínálat volt az előző héten is. Ugye volt nekünk City Skylines 1-ünk, utána Tempest Rising, és végül pedig Surviving Mars-sal zártuk a hetet, és ezen a karácsonyi héten is változatos kínálattal készülök, lesz egy meglepetés karácsonyi játék. 24-én délelőtt úgy gondolom, hogy így még az ünnepi készülődést annyira nem zavarja,
mert délután azért már mindenki inkább karácsonyra készülődik. Nos, nézzük akkor meg ezeket az irodákat. Most már van igény arra, hogy legyenek irodák, tehát érdemes lehet valamelyiket megépíteni. Például itt van ez a kupakgyár. Az irodák esetében szerintem csak annyi a lényeg, hogy meg tudják közelíteni, ezt lerakjuk, és itt pedig az energiaitaloknak a történetét bemutató múzeumot is találunk, ami pedig az üdítő italok, illetve az alkoholos italok, vagyis a beverages ellátási láncának a végső fejlődési fázisát fogja jelenteni. Ugyanis az egész supply chains-nek a logikája úgy épül föl, hogy vannak az alapvető épületek, például mondjuk a gabona esetében van ez a malom, ezekre ráépül egy commercial épület, a gabona esetében mondjuk konkrétan tudom is, hogy ez melyik, nem mindegyiknél jegyeztem meg, ez a igencsak veszteséges, de majd ezen is dolgozunk, pékség és cukrászda. Erre jön rá harmadik szinten a malomnak a fejlesztése, ami a toldaléképületet fogja jelenteni. Ez egy ilyen csomagoló üzem szerűség, illetve hogy cukrot tudjunk adni a gabonapelyhekhez. És akkor ennek a még fejlettebb változata, amikor már a marketingéről is gondoskodunk a terméknek, ez pedig itt a televíziós stúdiót fogja jelenteni, ami egyébként ide teljesen jó el is fog férni, úgyhogy le is pakolom. Úgy látom, hogy van is rá kereslet, úgyhogy ez teljesen jó lesz így nekünk. A következő dolog, amit meg kéne oldani majd a középiskola. Itt ezek viszont nagyon döglődnek. Ez azt jelenti, hogy majd, hogyha bejönnek a nagyobb épületek, akkor ezeket elsőként kell nagyobb kapacitású high density rezidentálokká tenni, hogy meglegyen a szükséges kereslet. Szerintem ez a Synth and Steel és egy kifejezetten kellemes rádióállomásra sikeredett. Az egész hangzás nagyon City Skylines-os. Egyfajta modern hangzást kapunk, viszont hogyha sokat szorra hallgatom, akkor sem unalmas. És ez egy nagyon fontos szempont, meg az is egy nagyon jó dolog, hogy a Paradox egyébként szabadon engedi felhasználni ezeket a zenéket a gameplayeken belül. Ez nem minden játékkiadónál van így, tehát például mondjuk a SimCity-nél, amikor streameltem, azért kellett alátenni valami zenét, mert az EA Games az nem engedi ezeket szabadon felhasználni, és akkor letilthatják a streamet. Működhet az, hogy ezeket a kis basokat akár 3-asával teszed le, ha megnő, akkor majd ekkora lesz, még úgy is jól fog kinézni, és ennyi, nem is toltuk túl az egészet. Ja igen, mondta valaki, hogy van már olyan mod a játékban, amivel lehet kerítéseket húzni, majd ki fogom próbálni azt is, de mondom, hogy én a modokkal szemben úgy vagyok, hogy inkább a tartózkodó állapot, viszont nézzük meg, hogy le tudok-e rakni egyébként kerítéseket. Hát ez egy temetői fal, ha nagyon türelmes az ember, akkor így tudja lerakni, ha nem használ modokat. Ez persze egy elég melós dolog, de működhet, ha nem akarsz modokat használni. Most egyébként az a helyzet a játék kapcsán, hogy csináltam egy anyagot a City Skylines évvégi értékelésével kapcsolatosan, de mire már ez kijött, addigra már az Iceflake stúdió az jelentkezett is, még nem új tartalommal, de a bemutatkozás az már megtörtént. Az első Dev Diary-t azt januárban fogják kiadni, és
februárban számíthatunk az első igazi javításokra. Ami azért jó dolog, mert akkor ezek szerint nem kell hónapokat várnunk arra, hogy megint frissüljön a játék. Szerintem 2026-ban amúgy is sok új tartalmat fogunk kapni. Ezek között nyilván lesz majd fizetős is, de azok sem fognak csalódni, úgy gondolom, akik az ingyenes tartalmakat szeretnék. Közben nagyon szépen föl is jött a pénzünk, mert most már 17 000-es a profit. Itt van egy ilyen üres tér, amit ki kell tölteni. Jobb ötletem nincsen. Beteszek egy ekkora bitang nagy fát. Többinél meg úgy is látjátok, hogy a minimalista építészet valósult meg. És most már ott tartunk, hogy igazából mindennel elégedettek, kivéve az egészségüggyel. Eljött tehát a pillanat, hogy akkor a 80%-ról fölvegyük 100%-ra az egészségügy támogatását. 23% az egyetlen egy buszvonalunknak a kihasználtsága, ami elég jónak számít. A központi buszállomást azt még nem tudom, hogy hova fogom megépíteni. Ugye ez itt egy kicsit alulméretezett lett ez a hely, ez kétségtelen. Lehet, hogy azt fogom csinálni egy merész húzással, hogy egy kicsit megváltoztatjuk az egészet, mert hogy ugye itt még, hogyha New York szinten gondolkodunk, akkor el kéne férjen városháza, buszállomás, úgyhogy akkor most az fog következni, hogy teljesen át fogom formálni itt ezt a Manhattan félszigetet. Méghozzá úgy, hogy ebből a részből le fogok csípni, és ehhez a részhez hozzá fogok toldani némi szárazföldet. És akkor persze ez azt jelenti, hogy a vízi utat is meg kell változtatni. Vegyük föl ezt jó nagyra, illetve ki kell sajátítani itt a szomszédos területet is. Egyelőre csak egyet, az is elég lesz. Itt ezt a New Jersey részt, ezt levesszük, ez Narrow Seaway, hogy ezt erre el fogjuk tudni küldeni, lehetőleg úgy, hogy ezeket a ronda fákat minél jobban ki tudjuk nyírni. Még egy terület, ez szerencsére jóval olcsóbb, hát pedig te tőled én szabadulni fogok, ha fene-fené teszik is, mert nekem ide kell lesz, csak először is leírtam itt a fákat, ezzel a megoldással. Nem tudom, hogy mivel van ez fedésben, akkor valószínűleg még egy területet ki kell sajátítani, és így már jó. Hogyha hosszabban meghúzzuk, akkor már jól fog működni a dolog. Most jön az, hogy kiterjesztjük a Manhattan félszigetet, illetve meghúzzuk a hajóutat. Nem igazán érdemes medium seaway-t építeni, mert hogy a hidak nem fognak átérni fölötte. Tehát csak a narrow seaway-jel működik. Még ugye itt is van egy problémánk, de ezt mindjárt hatékonyan orvosolni tudjuk. Elvileg ide a hagyományos hidat is vissza lehet építeni, de ha nem, akkor van a Bridges and Portsnak ez a jó kis látványos hídja. Ha nincs Bridges and Portsod, akkor pedig ezt a hidat tudod használni. Ez is működne itt egyébként. De most maradjon a Bridges and Portsos híd. És akkor a következő lépés most már, hogy kiterjesztjük a szárazföldet. Megint csak a level terrain-t használom, és egészen odáig próbálom kiterjeszteni, ahol a vízi út található. Most egy kérdés, csak kísérletképpen, hogy bele lehet-e húzni a vízi útba, de úgy látom, hogy nem. Tehát, hogyha itt próbálom meghúzni tovább a félszigetet, akkor csak addig engedi, ameddig a vízi út is van. Onnét tovább már nem. Kicsit sajátos formája lesz ennek a félszigetnek, de nem baj. Majd itt kitalálunk valamit. Igen, pontosan itt fog elmenni.
ami azt jelenti, hogy nekünk nem kell majd kompot küldeni a Staten Islandre, ahol akár a szabadságszobor is lehet, hanem nyugodtan meg lehet oldani ezt hidakkal is. A szabadságszobor az amúgy sem a Staten Islanden, hanem mellette található Liberty Islanden, vagyis a Szabadság-szigeten található. Egy jó nagy területet sikerült kisajátítani még ennek a félszigetnek, lesz bőven hely építkezni. Ennél csak az a jobb, hogy a Cities Skylines 2-ben ez teljesen ingyenesen megtehető. Na most vannak még ilyen barna foltok, ezek csak ilyen szépészeti dolgok. Itt muszáj, hogy maradjon, mert hogy már túl van a város határon. Viszont itt akkor meg lehet majd azt csinálni, hogy egyrésztről itt majd jöhetnek a kompok is, másrésztről, hogy egy későbbi részben majd itt is ezt ki tudom bővíteni, akkor meg lehet akár alkotni egy olyan komp közlekedést, ami a félsziget egészére érvényes, vagyis a félsziget egészét le tudja fedni. Még egy picit ezt le lehet sorjázni, hogy természetesebben nézzen ki. Itt már akár le is lehet venni a léptéket, és akkor tulajdonképpen egy másfélszeresére sikerült kibővíteni ezt a szigetet. Innentől kezdve bőven van helyünk építkezni, és az a szerencse, hogy az Avenue-kat is úgy jelöltem, hogy innen indul, mint ahogyan egyébként Manhattanben is, tehát kelet-nyugati irányba megy a számozás, és ugye itt volt a 7. Avenue, 8. Avenue, tehát akkor innét fog majd indulni a 9. Avenue a Broadway után. Úgyhogy mondom, egyébként nem kell félni ettől a tereprendezéstől, mert viszonylag egyszerűen level terrain-nel is meg lehet oldani, és néha tényleg érdemes rááldozni az időt. Mert így most jelentősen sikerült kibővíteni a szigetet. És akkor ide már majd el fog férni a városháza is, a buszállomás is, meg az összes többi jóság. Arról nem is beszélve, hogy lehet, hogy érdemes most már úgy gondolkodni, hogy majd ide magas vezetésű metrót fogok tenni. Most ennek a struktúráját egyelőre még most alakítom ki. Sok esetben szoktam egyébként én olyat csinálni, már a CS1-ben, de most már itt a CS2-ben is, hogy először csak kialakítom az úthálózatot, utána nem foglalkozok vele, és majd egy következő alkalommal, következő játék alkalmával mondom azt, hogy akkor most építsük be. Itt lesz egy olyan avenue, ami kelet-nyugati irányba fog menni. Még most a nevezéktannál úgy vagyok, hogy ugye itt ez az East 2nd Street, East 3rd Street, meg keverednek egy kicsit a dolgok, mert ugye ez egy teljesen új helyzetet teremt, hiszen innentől kezdve a downtownnak nem a Fourth Avenue lesz a felező vonala, hanem mondjuk valahol itt lehet. Ez pedig a Fifth Avenue, ami azért egy pár háztömbbel arrébb van, sőt, akár még körülbelül itt is lehet. De mindegy, ez már csak ilyen szőrszálhasogatás, tehát ezzel nem kell feltétlenül foglalkozni. Apró körforgalmat azért lerakok, bár New Yorkban nem jellemzőek a körforgalmak. East 70th Street, hát akkor lesz West 5th Street is. Vagy Harry Potter után szabadon lehetne West 5.5 Street. És akkor ide kellene még egy avenue. Arra gondoltam, hogy ad absurdum, akár ugye a 7th Avenue is mehetne tovább, de ehhez rombolni kéne. Vagy azt csináljuk meg, hogy a 7th Avenue-t azt leküldjük a föld alá. Ezt persze könnyebb mondani, mint megtenni, mert itt a körforgalom miatt ez iszonyatosan bekötött, úgyhogy lehet, hogy akkor ezt így nem is fogom erőltetni, hanem próbáljuk azt megcsinálni, hogy itt alakítunk ki még avenue-kat.
Ennek a sakktábla elrendezésnek köszönhetően egyébként egyáltalán nincsen problémájuk a forgalommal, ami nagyon ritka az én városaimban. Jó, akkor ez itt nem a 7th Avenue lesz, hanem ez tulajdonképpen a 7th Avenue-nak a folytatása lenne, de akkor ez mivel ilyen rövidke, ezért akkor megkapja a Short Avenue megnevezést, és itt van az 8th Avenue, az 8th Avenue az viszont már jöhet így egyenesen. Ugye nagyon hosszú felüljáró az nem realisztikus, de itt mondjuk ezt nem úsznám meg, hogy egy ekkora felüljárót ne építsek, ha csak nem úgy, hogy a bicikliutat azt eltakarítjuk, és akkor így. Nem azért, mert nem lehetne megcsinálni, meg nem azért, mert nem lenne rá pénzünk, de mégsem néz ki annyira jól, hogyha nagyon hosszú az a felüljáró, és hát az a jó, hogyha minél több kapcsolata van az úthálózattal. Ez már akár de közvetlenül be is csatlakozhat ebbe a részbe. Rögtön meg is csinált, hogy ez az 8th Avenue, és akkor ez lenne tulajdonképpen, ez már a 9. Avenue lenne. Közben ellenőrzöm, csekkolom, hogy nincs-e 9. Avenue, de nincsen. Ezt itt el is nevezem 9th Avenue. Ide pedig a 10th Avenue fog jönni. Jó szorosan építem be, de azért ennyire ne szorosan, mondjuk itt, így, mert akkor van egy kapcsolat rögtön. És innentől kezdve már egyre rövidebbek lesznek ezek az avenue-k. Ez lesz a 11-es, 12-es, és tulajdonképpen New Yorkban azt hiszem 11-es az utolsó, úgyhogy ezzel már akkor túl teljesítettük magunkat. Legalábbis, ami Manhattant illeti, mert hát Bronxban, Brooklynban, Queensben természetesen 30-ig, 40-ig, meg 50-ig vannak ezek az avenue-k számozva. Tehát tényleg egy rettenetesen nagy városról van szó. Amúgy mi itt kisebb részét reprodukáljuk ennek a New Yorknak. Oké, ez a Foggy Street, ami akkor itt lehet a Key Drive. Többit majd még elnevezem, de azért ez már látszik, hogy kezdi kialakítani, kidobni a struktúrát. Ez itt nagyon nyomin néz ki. Azt lehet megcsinálni, hogy ne legyen ennyire szerencsétlen, hogy a West Coast Street-et idéglenesen kibővítem, itt ezen a részen Avenue-vá. Amikor valami így kapcsolódik egymáshoz, akkor már körforgalmat sem lehet bele húzni, de még a legkisebbet sem. A zebrákat minden esetre leszedegetem, és akkor ide már semmit nem tudunk bekapcsolni, de talán nem is kell. 13. Avenue, egyelőre az utolsó, de lesz majd 14. meg 15. is. Nehogy idegbajt kapjanak az amerikaiak, mert 13 az náluk ugye nagyon szerencsétlen szám, hát nálunk is, de ők konkrétan még a számozásból is kihagyják az emeleteknél a 13-at, a kellemes kis halálszámot, mert egyébként a halálszám a tarókártyában a 13-as. New Yorkban sem logikusak ám feltétlenül a számozások, és itt meg pláne nem lesz logikus, hiszen itt van a West 7th Street, és akkor így ugye ez egy avenue lenne, de ez igazából street, tehát ezt majd meg kell oldani valahogy, hogy meglegyen a nevezék. Ezt csak úgy fogjuk tudni megoldani, hogyha a 12th Avenue az belefut a Key Drive-ba, és akkor itt pedig ez lehet mondjuk a K7th Street, és most már mindjárt a 7. szinten vagyunk. Most viszont akkor már lehet bőséggel építkezni, és valószínűleg, hogy a metrót azt majd úgy fogom kialakítani, hogy itt menjen a 9. Avenue fölött. Ehhez előbb ki kell oldani a villamost nem tervezek ebbe a városba, mert hogy New Yorkban sincsen jelenleg. Igaz ugyan, hogy magas vezetésű metró sincsen Manhattanben már, de régebben volt.
és én ezt szeretném megidézni, és pillanatokon belül elérjük a 7. szintet. Hogy állunk a munkanélküliséggel? Ez ugye egyáltalán nem egy mellékes dolog. 2,5%, hát az teljesen jó. Az nagyon baráti. Akkor bőven mehetnek ide irodák, illetve mindenfajta egyéb épület is. Közben ki is tavaszodott, és ide szánom az első nagyméretű épületünket. Ezek változatlanul döglődnek, tehát akkor ezeket is föl kell majd fejleszteni. Nagyobb méretű épületekké. Igen, ez a not enough customers, ez eléggé komoly probléma, de most már a sportbárnál is. Nem olyan nagyon vagyok emiatt szomorú, mert hogy 17 000-es profitunk van, ami egy ekkora városnál teljesen elfogadhatónak számít, sőt jónak. Szépen sikerült kiterjeszteni az utca szerkezetet, és el is értük a 7. szintet, 175 000 pénzt kapunk, plusz egy halom signature buildinget. Ilyen jól néz ki ez a kupakos iroda. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten találkozunk és folytatjuk New Liberty városának az építését. Mindenkinek kellemes napot kívánok, nagyon jó készülődést a karácsonyra, és ne feledjétek el, december 24-én egy karácsonyi stream alkalmával mindenképpen találkozunk. Várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!